a Vörös Kereszt és Vörös Félhold Mozgalom világnapja, és a Magyar Vörös Kereszt alapításának 140. évfordulója alkalmából szervezett ma a Magyar Vörös Kereszt Bács-Kiskun-megyei szervezete ünnepséget. Bár hagyományosan évente igyekszik megemlékezni a szervezet erről a jeles napról, tavaly ez nem sikerült. Az elmúlt másfél évben kettő világnapi, illetve egy vératudó napi ünnepségünket voltunk kénytelenek elhalasztani, és vártuk a lehetőséget, az alkalmat, hogy mikor tudunk ennyien összejönni, összegyűlni, egymásnak örülni, egymás munkáját megköszönni. Aztán amikor eljött az alkalom, akkor az nyár volt, és annyira nagyon sok programunk lett, hogy végül ezt az eseményt egy szép őszi napra kellett időzítenünk mára. Így felmerül a kérdés, hogy ugye azért egy pandémiás helyzeten vagyunk talán túl, bár most ugye a negyedik hullámot már rebesgetik, hogy érkezik ismét. Mik voltak az igazi kihívások itt a megyében? Mik voltak azok a feladatok, amiknek meg kellett felelni, és amiket most közösen lehet ünnepelni, hogy sikerült? Igen, az elmúlt időszak megnehezítette az összes alap tevékenységeinket, úgy az első segélynyújtó vizsgáztatást, felkészítést, mint a véradás szervezést, és kidomborította a szociális segítségnyújtás területet. Rengeteg tisztálkodási szert, élelmiszert osztottunk szét, és úgy tűnik, hogy ennek sajnos még nincsen vége. Mi erre készülünk. Ebből az ünnepségből is szeretnénk egy kicsit töltekezni, pozitív energiákat összegyűjteni. A Magyar Vörös Kereszt önkénteseinek hatalmas a szerepe a szervezet életében, és kiemelten fontos az ő elismerésük. Ez egyben az esemény egyik kiemelt célja is volt. A megyei szervezet 110 településen van jelen, ehhez képest 14 bejelentett munkavállalója van. A feladatok pedig csak szaporodtak a Magyar Vörös Kereszt megalakulása óta. 1881-ben, amikor Magyar Vörös Kereszt megalakult, akkor fontos célkitűzése volt a rászoruló embereknek segítése, támogatása. Biztos, hogy annak idén az ápolás, akár a háborús helyzetekben való helytállás, az első segélynyújtás, akár kórházvonatok üzemeltetése feladatként nagyon jelentős tevékenysége volt a Vöröskeresztnek, de az is biztos, hogy a elődje, a segélyező nőegylet hozta azt a hagyományt, amiben viszont a rászorultak egyéb más, akár szociális jellegű támogatása is jelen volt. És én azt gondolom, hogy ez a hagyomány végigívelt a 140 éven, hát rengeteg egyéb más lehetne hozzátenni. Megalakult az ifjúsági Vörös Kereszt, aki annak idén az anyák napját, mint ünnepet hozta be Magyarországra, és olyan jelentős tevékenységekbe vágott bele a Magyar Vörös Kereszt, mint például a véradás szervezés, amit a mai napig elég intenzíven végez, és itt a megyében is igen fontos szereplő a Vörös Kereszt ebben a tevékenységben az Országos Vérellátó Szolgált támogatására. A múlt után mindig eszébe jut az embernek a jelen, meg a jövő, és hát azért gondolom, hogy korunknak is vannak kihívásai. Mik ezek, vagy mik azok, amikre azért tényleg készülni kell, figyelni kell, és hát föl kell készülni az önkénteseknek is. Igen, nagyon aktuális a kérdés abban az értelemben, hogy mi tavaly már 2020-ban foglalkoztunk azzal, hogy hogyan ünnepeljük meg a 140 évet. És amikor a Covid-járvány elindult, akkor minden kérdésessé vált. Egyáltalán rendezvényeket hogyan tudunk megtartani, hogyan tudjuk az önkénteseket motiválni, hogyan tudunk akár egy ilyen közösségi rendezvényt megtartani, ami tényleg arra jó és fontos, hogy azok az emberek közötti kapcsolat erősebb legyen. Úgyhogy nekünk ez egy nagy tanúság volt, hogy ezt erre milyen sok energiát kell fordítani, és hogyha van lehetőség rá, mint ahogy most van lehetőség rá, azok a találkozók megtörténjenek, amelyek a közösség erejét aztán hosszú távon is fenntartják. A Magyar Vörös Kereszt feladatai hőségriadó miatt fokozott készültséggel dolgozik a mentőszolgálat országszerte. Jelenleg minden mentőállomáson, így a Kecskemétén is az egész járműparkot szolgálatba állítják, és a mentősök ellátására is fokozottan ügyelnek.